Tibi, ez is a tiéd, fogja? Az nyilván. Nekem nem kell semmi. Az nem a tiéd? Hát nem. Na, Hát nem. menni kell. Hagyjam engem. Hát, De menjél haza, mert kihívják a rendőröket. halló, én a rendőrökkel ennél jó rá De vagyok. itt átmész, nem az ebrán mész, hát majd egyből lehúznak. Hát de én nem kötöttem és sose belép. De nem csak akarok, mert én mindig De én most büszke belét vagyok. kötök. Én most belét kötök, azt hiszed? Na, Á, én is nem tudok kell. kiabálni. Na. Hagyjál már hülyeséget, de... Na, mert aggódok, hogy álljál fel, hogy ne vigyenek be a rendőrök. Hát Na. nekem nem kell. De ezeket Sose. kötekedés, hogy aggódok egy emberért, aki itt fekszik éresen. Na, bocs már, hogy aggódok. Na, itt feküdtél, itt érreltél, nem emlékszel? Azt jó elnézted. Elnéztem. Hát igen. Felvették videóra. Elmondom. Fel van véve videóra. Jó. Hát akkor hívjuk. Na, Jó. aggódtam. Ezt hogy Na, de jó. ne kiabáljunk. Nem kell kiabálni, normálisan is meg lehet beszélni, Tibi. Nem tudom, Aggódj. nem baj. Mondtam, Nem ne- baj. ne Mondom, kiabálj, nem jó. Ne kiabálj, ne kiabálj. Mondom, nem jó. Ne kiabálj. Ez nem Tessék, most Jó. mehettek. jó. Éppen Most jó. elkísérnek. Jó. Vidd haza, ne kiabálj. Gyere! Gyere, mert jön a rendőr, az balhé lesz. Nem hiszi el. Ott volt bent az udvarba. Nem hiszi el. Nem Na, hiszi gyere el. akkor. A szegyszerűnek meg tessék, még ez is a tiéd. Vidd haza, mert bajba fog keveredni. Hát ez nem jó. Még jobban összetöri magát. Nem, hogy Jó. ő, hanem még itt az a bolt is bajba kerül. Ja. De nem hiszi el, hiába van. Meg azt hiszi, hogy kötekedek. Na gyere, Jót akarok. gyere. Jó van. Na, Menjél gyere, haza. akkor. Menjél haza.